Szóval Dalos kérésére összeraktam egy kis videót a száraz edzés fontosságáról. Ugye Leviben mi előadtunk egy lecture-t és egy workshopot a Tosak Ágostonnal, Dalos Péterrel, Vég Andrással, jó magammal és Rossz Viktória segítségével, aminek az volt a lényege, hogy mennyire fontos a tornatermi munka is a síben átvezetve, nem csak versenyzőknél, hanem egyszerű turistáknál is, vagy síoktatóknál. Én pár éve kezdtem el edzést tartani a Movement Labban, ami szerintem Magyarország egyik legjobb terme. Nagyon sokat tanultam Pozsonyi Zsolttól, a tulajdonostól, rengeteg képzésen voltam nála. Először versenyzőknek kezdtem el ezeket az edzéseket, de ugye egyre több síoktató csatlakozott hozzánk. Én sajnos magamból tanulva is, úgy gondolom, hogy eddig elég sokat foglalkoztam ezzel a témával, mégsem bizonyult elég soknak a télen, mert egy súlyos balesetem volt. Így 4 térdműtét után vagyok túl 6 hónap alatt, de ez részben az én hibám is volt. Majd a Hargitai Lacival, aki szintén kiképző oktató és demonstrátor síző, vele szeretnénk összerakni majd a későbbiekben egy előadás a térdsérülés rizikófaktorairól, illetve a prevencióról, az okairól, és az utána lévő rehabilitációról, ami azt hiszem sok mindenkit érint. Amiben én hibáztam a télen, hogy nem csak fejben nem voltam a pályán, hanem hideg is volt, és ősszel és tavasszal elég sokat foglalkozok a testedzéssel, illetve funkcionális edzéssel. Így sokkal jobb kondiba vagyok, sokkal jobban tudok figyelni, sokkal jobban lehet a technikát javítani. Ez mindenkinél alkalmazható, akár kezdőknél is, hogyha tudja, hogy hol van a középhelyzete, tudja, hol van a karja, a lába, stb., akkor sokkal egyszerűbb velük foglalkozni és fejlődést elérni. Ajaj, Geri. Ja, semmi. Nem akarok sokáig beszélni, csak elindítok egy rövid videót. Azzal kapcsolatban, hogy én télen abban hibáztam, hogy télen a síelés alatt nem folytattam ezeket az edzéseket, hanem inkább csak futásba mentem át. Így sokkal jobban gyengült az izomzatom, illetve a futás nem volt a lehető legjobb terhelés hidegben, síelés után. Nyilván rövid távon igen, de hosszabb távokon annyira nem. Csak egy rövid videót vágtam össze a tornatermi edzésekről, ahol néhány versenyzőm van benne, egy pár kiképző oktatót is majd fogtok látni a felvételeken, illetve pár oktatót, és a végén lesznek sí videók, ez csak egy pár darab bevezető videó, amiben majd közben inkább mondom. Szóval ez egy 7 perces videó, ugye, amiben nagyrészt a terem látszódik, most itt éppen nekem ez csak a rehabilitációm, de a lényeg az, hogy ugye fontos, hogy nem csak erőt, hanem állóképességet, robbanékonyságot is fejleszünk. Régen azért elég sokan jártak egy-egy ilyen edzésre, ahol próbálom mindig úgy összerakni, hogy minden edzésnek van egy fókuszpontja, és az alapján haladunk végig. Valamelyik edzés mondjuk erőedzés, valamelyik edzés pedig néha segítség is van, itt meg pont a snowboardos edzői képzés látható, amiben a Sümiéknek már volt egy ilyen 4 órás edzésetapjuk. Ő egy serdülőkorú versenyző, elég jól megy neki most, mert tavaly Szlovákiában első lett Vratnán szlalom versenyben. Sári pont most jön hozzám majd 7:30-ra. Ugye Anna síoktató, ők szintén versenyzők. Ugye szalagos ellenállást is használunk futásnál, ugye erőfejlesztés szempontjából nem csak nem úgy kell elképzelni, hogy csak súlyokat emelgetünk, hanem
sok koordinációs feladatot, ritmus feladatot, futóiskolai feladatot csinálunk, illetve mobilitást is próbáljuk fejleszteni. Ugye az tök fontos, hogy a mobilitást azt próbáljuk meg, tehát minél többet próbáljunk meg mobilizálni. Rendkívül sokat segít a síntechnikában, főleg, hogy egész nap ülőmunkát végzünk, vagy vezetünk, vagy olyan dolgokat csinálunk általában, ahol mondjuk a hallpasszizom hajlítva van, akkor ezeket muszáj nap végén, vagy nap elején kimobilizálni, illetve nyújtani, mert súlyos gerinc problémákat is okozhat, hogyha valakinek mondjuk gyenge lesz a farizma, és megrövidül a csípőhorpasza. És akkor vannak kisebbek is nálam. Most ezt csak azért vágtam össze, mert Dalosnak volt az ötlete, hogy kicsit reklámozzuk, hogy vannak ilyen edzések, hogyha esetleg valaki a téli szezonra fel szeretne készülni, akkor az nyugodtan jelentkezzen nálam. És csatlakozhat egy-egy edzésre. Hétfőn és szerdán vagyunk szemben a Movement Labba esténként 7:30-tól, úgyhogy ha valakinek kedve van, akkor nyugodtan keressen meg. Egyébként csapatépítőnek is nagyon jó volt, mert régen sokan jártak, és utána még néha beültünk valahova, meg beszélgettünk, meg ki tudtuk beszélni a dolgokat. Alma. Ugye próbálom mindig azért nagyjából sí fókuszú feladatokat csinálni, de azért mindent is fejleszteni kell. A kis gyerekekkel is szoktunk már súlyt használni, csak kisebb súlyt. Nem baj, ha megtanulják korán a mozgást, illetve nekik se baj a kis súllyal az erőfejlesztés. Nem tudom, ki ismeri a Kinet eszközt. Ez egy nagyon jó ilyen excentrikus erőfejlesztésre használható eszköz, pont most látszódik a Dorinál. Ez az eszköz, amilyen erővel meghúzod, olyan erővel húz vissza, szóval fékezni is kell a mozgást, illetve gyorsítani is. Nagyon jó találmány. A másik térsérültünk, Lakatos Péter. És átmegy egy kicsit hóba, ugye én a gyerekekkel ugyanúgy használok a pályán is szalagokat, és különböző kiegészítő eszközöket. Igazából csak azért vágtam be néhány videót, mert abból látszik, hogy kinek milyen stabil fizikuma vagy felsőteste van, hogy minden körülmények között tudja azt használni, és nagyon sokat számít, hogyha nem hagyja el a testét egy-egy buckapályán, vagy mély hóban, vagy ha így keresztre van feszítve néhány gumiszalaggal. Ez az argentin workshopunk volt még Leviben. Ők a proprioceptív érzékelésről tartottak workshopot. Laura volt a videón, azért vágtam be, mert ahhoz képest, hogy mély hó és rossz körülmények, azért nála is látszik, hogy a stabil felsőtest megvan az edzéseknek köszönhetően. Luca, ő többször volt a videón, ő a legkisebb. Ez egy nagyon nehéz körülményű pálya, kádas, puha hó, szlalom, de Luca nagyon szépen tudja tartani a felső testét stabilan. Ami az nyilván még egy csomót kell fejlődnie, meg tovább gyakorolnia, de az alapja azért az mindig az, hogy meglegyen egy alapstabilitás és mobilitás. Az pedig a sérülésem előtti héten.
És igazából csak ennyit szerettem volna.